Pénteken a választási kampány finisében érkezett meg városunkba Demszky Gábor és Horváth Aladár. A délután folyamán elsődlegesen a kalocsai roma családokat látogatták meg, biztatták őket, hogy menjenek el szavazni. A romák ügye az egy magyar ügy, tehát ők magyar romák, akik itt élnek velünk együtt, a nyelvünket beszélik, osztják a kultúránkat. Mi kevesebbet tudunk róluk, mint amennyit ők tudnak rólunk. És azt gondolom, hogyha nem teszünk azért, hogy emancipáljuk őket, tehát egyenjogosítsuk tényleges értelemben őket, tehát megkapják ugyanazt az oktatást, ugyanazt az egészségügyet, ne ilyen szerencsétlen helyeken éljenek. Ez egyébként még nem is egyáltalán nem a legrosszabb, sőt, tehát ne telepeken, akkor nagyon nagy baj lesz. Horváth Aladár hozzátette, hogy az a fajta ideológia, amely őket idegennek tekinti, megfosztja Magyarországot attól, hogy 800 ezer ember aktívan részt vegyen a saját sorsa formálásában. Azt szeretnénk tudatosítani mindenkiben, hogyha ő szabadon dönt arról, hogy elutasítja ezt a zsarolást, elutasítja ezt a fajta megbélyegzettséget, akkor esély kínálkozik arra, hogy olyan ember irányítsa a várost, aki ezzel szemben őket teljes jogú magyar állampolgárként ugyanúgy kezeli, mint bárkit, bárki mást, aki itt él ebben az országban. Az előbbi gondolatokat nem csak élő szóban, hanem írásban is megörökítették Demszkyék a Nyomtas Te Is című lapjukban, melyből pénteken is osztogattak a kalocsaiaknak.